dolgoztak. People heard the words, and those were the right words. People heard the words, but Ezek felt az the emberek wrong hallották energy. And you want a to szavakat, change de rossz your energy. energiákat Does this make kaptak. sense? So what Mert happens in megváltozott az situations energia. like this is many times. Nagyon sokszor láttam ilyet. If you do not, when you are here, if you do not change your self-image, the way that you see yourself, hogyha nem változtatod meg a belső értékelésedet, akkor az elkövetkezendő néhány hónapban biztos hatással lesz az eredményeidre. Your autopilot, your self-image detects that and said, whoa, whoa, whoa! Hogyha így vagy néhány Now we're too low. szinten, akkor az autopilotát ismét észre fogja ezt venni, és azt mondja, hogy hú, túl alacsonyan vagyunk. Hát minimum 2000 pontot kell összeszedni. And then for the rest of the year, és akkor a többi hónapban ezt meg fogod csinálni. Kicsit emelkedsz, kicsit tovább emelkedsz, aztán visszaállsz ugyanarra 2500 pontra. At the same level you Mert a started. belső értékelésed szerint ezen a szinten kell, hogy legyen. And I see this all the time. And people say, I had a okay year. Volt egy could have been a lot worse. évem. Lehetett volna rosszabb is. I did okay. Jó volt. You should have seen me during látnod kellett volna engem májusban és júniusban. I don't want to see you during May and Nem June. akarlak látni téged májusban és That's you júniusban. adjusting to something that's not you. Próbálod I kikorrigálni want to see azt, ami nem te you vagy. change your self-image Én to azt somebody szeretném látni, hogy te megváltoztatod az who is at this önértékelésedet. level. És And olyan stay leszel, here aki for the az year. 5000 ponttól And lesz, és grow ott marad from egész one évben. catalog to another. És növekszik egyik katalógusról a másikra. Is it possible? Lehetséges? Yeah. Persze. Yeah. Can anybody do it? Meg tudja valaki csinálni? Will Persze. everybody do it? Meg fogja mindenki Maybe csinálni? not so much. Hát nem, biztos. Maybe not so much. Nem annyira. There was a guy called Maxwell Maltz. Van He egy wrote férfi, this akit book tudjanak called Maxwell Maltz. Psycho-Cybernetics. És ez a... Who read that book? Okay, one van person. egy könyve, hát nem tudom, bocsi a címet. Get that book. It's all about the power of self-image and how it affects Ez everything you do az in life. önértékelésről szól. And in that book, he says that Ebben a one könyvben azt mondja, cannot outperform hogy az ember nem his own tud self-image. It is nem tud többet impossible teljesíteni, mint amennyit to tart have magáról. results that are Nem lehet consistently over eredményeket how you see elérni, yourself. It is folyamatosan impossible. magasabbat, If you mint amit don't tartunk change the way magunkon. that you see Hogyha nem yourself, változtatjuk your meg azt a results will módot, ahogy eventually látjuk saját revert magunkat, back. akkor vissza fogunk korrigálni. And do you know how we test this És stuff? tudjátok, hogy ezt hogyan If teszteljük? I go, and I've actually played with this for a little bit. If Ezzel I go to kicsit játszottam, into ha a elmegyünk student Romániába, conference, egy where there's young people who are about to graduate the university fiatalok, college. akik éppen And I megkezdték ask az them, egyetemet vagy what are the főiskolát, és chances megkérdezem tőlük, of you finding mik a job that would pay you mit 200 euros a gondoltok, month? hogy fog The first találni egy month olyan munkát, after amelyik graduation, 200 euros az első is in hónapban Romania, 200 eurónyi fizetést fogtok minimum keresni. income. Ez a Yeah, 200 euró, ez a minimum So if I say fizetés to a recent Romániában. graduate, what Hogyha are ezt the chances kérdezem of you tőlük, getting a hogy 200 euro a month job in the next hogy mi arra 3 weeks? szansz, You know hogy what you would say to me? 2 héten belül találnak egy 200 eurós munkát, akkor mit mondanak? Not many. Nem sok. Not many. It's hard to find a job. Nagyon, nagyon nehéz manapság munkát találni, ezt mondják ők. Test it. But if Teszteltem. I go De to a hogyha person who has been elmegyek egy making emberhez, 1,000 euros a month aki for the 1000 last eurót 10 years, keresett az elmúlt 10 évben, and I say, és if azt I mondom, fire you hogyha tomorrow, kirúgnak téged you'll be holnap, making 1,000 euros a month for the last 2000 10 vagy years, 1000 and you lose your job. eurót keresel egy hónapban, How és fast will you munkát be kell able keresned, to milyen find a gyorsan job leszel that pays képes you arra, 200 euros a month? hogy találj egy olyan munkát, Same ami job. 200 eurót fizet neked The person who has been havonta. making 1,000 euros Az says, ember, aki like that. 1000 eurót keresett I can make korábban, 200 azt mondja, overnight. hogy Why? holnap, What's the másnapra difference találok egy between olyan the two? munkát. Mi a különbség a kettő között?
The difference is how they see Különbség az, hogy hogyan themselves. látják I see saját myself as a Én úgy person látom magam, who can make aki 1,000 tud euros. 1000 200 for eurót me keresni is egy nothing. hónapban, 200 az The semmi student nekem. who is just about to A graduate tanuló, does not aki see éppen most himself as a végez az person egyetemen vagy who can főiskolán, make az 200 még nem euros. látja magát úgy, That's hogy why tud keresni 200 eurót. If you have a diamond in amikor Oriflame van and egy for some reason, az Oriflame-nél, some unfortunate reason, valamilyen something szerencsétlen happens and okokból his valami business történik, és az goes üzlete down, lemegy, he will be back at akkor the vissza diamond tud térni faster than gyémánt szintre somebody who has gyorsabban, never mint been az, aki a soha nem diamond. volt gyémánt. Yes, it happens. A diamond can történik. build Egy a gyémánt director's group faster direktor than gyorsabban somebody tud who has never done felépíteni it. egy Why? ágat, mint az, aki még soha nem volt gyémánt. Why? Miért? Because he sees himself Mert as úgy látja somebody who magát, can do that. mint aki He's ezt meg done tudja it, csinálni, he mert knows már he megcsinálta. can. Tudja, hogy meg You tudja have csinálni. not done it. You don't know De you még nem can. csinálta. And there's De an még inner nem voice tudod, that hogy meg tudod says, csinálni, és van egy the belső diamond is hangod, a over gyémánt there. az You are magasabban here. tőlem. What do you mean you want to do that? Mit gondolsz én, hogy gondolod, hogy én ezt meg tudom You're csinálni? not there. You are Mert here. nem ott Oh, vagy. you can't Te ott try vagy to go, but lejjebb. I'll bring you down. Megpróbálhatod, de én akkor is I'll vissza find a way to foglak bring you fogni. down because you need to stay on track. Mert That's rajta your kell maradni autopilot. az útvonalon. It Ez az, wants ami to az keep you on autopilotán track. mond. Ott akar téged tartani, azon az You úton, have ahol to work vagy. with that. You have to change. Tehát How do ezen you dolgoznod change? kell, ezen változtatnod kell. How Hogyan do you tudsz ezen change your változtatni? Hogyan Three tudod a things belső that you need to do. értékelésedet változtatni? First, you need to wake up. Fel kell ébredned. First, you need to wake up. Először fel kell What ébredned. does wake up mean? Mit jelent ez? Wake up means take Ez azt jelenti, responsibility hogy for your business. felelősséget vállalsz a saját üzletedért. Wake up means realize Ez that azt it's jelenti, on hogy you. realizálod, It's hogy not ez rajtad on múlik. your diamond. It's Nem not a gyémánt on direktorodon, your leaders, nem your a directors. vezetődön, It's nem a not direktorodon. on the company. Ez nem a cégen múlik, It's on ez you. rajtad múlik. It's your job. It's Ez your a te responsibility. munkád, a It's te your business. felelősséged, a te üzleted. When you realize that it's your responsibility to build the life Felismered, hogy that ez you a want, te felelősséged, hogy olyan életet that's építs, when amilyenre you can vágysz, say you woke akkor up. mondhatjuk, hogy felébredtél végre. And guess what? És mit gondolsz? And tell me if I'm wrong. És mondjad, hogyha rosszul When gondolod, you're sleeping, hogyha alszol, you don't know you're sleeping. nem tudod, hogy alszol. You can realize you were Csak sleeping akkor only realizálod, veszed észre, hogy aludtál, when you woke up. amikor felébredtél. So if you're still asleep, Hogyha még most is chances are alszol, akkor nagyon you think kicsi you're a awake. lehetőség arra, vagy nagyon kicsi az esély arra, hogy but you're not. nyersz. De te nem The alszol. only way that you realize you're awake is when you take responsibility and start Az egyetlen lehetőség arra, hogy észrevedd, hogy ébren on your vagy, business. hogy elkezdesz dolgozni And az another üzleteden. thing that A happens másik dolog, ami is történik, when you try hogyha to wake somebody else up, megpróbálsz valaki mást felébreszteni, because we've all done that. mert abban jók vagyunk, What happens? akkor mi történik? Have you ever tried to go to your husband or wife or kids or a friend and say, wake Megpróbáltam up, we gotta go? valakihez oda menni és felébreszteni, hogy What's the kelj fel, reaction? indulunk. Mi a reakció ilyenkor? You know that look? Ismered ezt Go a away. nézést? Let me Tűnj see. el innen, én alszom. People who are asleep want Az emberek, akik Sleep. alszanak, azok 5 more hát minutes. felébresztett, akkor még 5 percig aludni akarnak. You, 5 more minutes makes Csak 5 sense. perc, 5 For them. perc. Persze, ez nekik nagyon Have you ever racionális. said 5 more minutes? Mondtad And már then valahogy még 5 woke percet up kérsz és an hour felébredsz. later and missed the bus, the plane, És lekésted whatever. a buszt, vagy a repülőt, vagy bármit. You cannot wake Nem people tudsz, up. You fel, can nem try tudsz to wake them felkelteni up, embereket. and if you Megpróbálod az manage embereket to shake felkelteni, someone, you will always megrázhatod make az embert, enemies. de csak ellenségeket You szerzel. have to wake yourself up Saját and magadat kell inspire felébreszteni. others to wake themselves up. És mások majd felébresztik saját Waking up means stop felébreszteni doing the azt same jelent, hogy things abba hagyod, over hogy ugyanazt a and dolgot over csináld minden nap. again
and expecting és azt different várod, hogy más eredményt fogsz elérni. Stop. If you don't like Hogyha the nem way szereted things azt, are right now in your business, ahogy most állnak a dolgok az üzletedben, akkor csinálj valamit máshogy. stop doing the same things Hagyd and abba expecting different csinálni results. ugyanazokat a It is not dolgokat, és work. azt várod, hogy valami Wake más up. eredményt fog hozni. Think up. Ébredj fel, Think és up. What gondolkodj. does think up mean? Think up means set a goal. Legyen Get that célod. inner thermostat and set it on success. A saját belső termosztátodat állítsd What át do you sikerre. want? Mit akarsz? What do you want? How does success look like for you? Hogyan néz ki a siker What is számodra? your Mi az, amit destination? szeretnél What elérni? does Mi a your te célod? autopilot need to Mi know kell a te about you? autopilotádnak ahhoz, hogy How mi kell do a te you want to autopilotádnak see tudni yourself? saját magadról? Hogyan látod saját magad? But not, I want more money. De ne így, hogy én több pénzt akarok. Who wants more money here? Ki akar Let me több see your pénzt hand. itt? Okay. Jó, Romanians, románok, jól van. remind me. I will give Emlékeztessetek, you one leu. majd After adok this meeting, nektek then you can egy quit lejt. Oriflame because I made your dreams come true. Mert én is akarom a ti álmotokat valóra váltani. You have more money És akkor than több you had when you pénzetek lesz. got into this meeting. Is that okay? Ez jó? Megfelel? No? Nem? Why not? Miért nem? It's not enough. Mert When nem you say elég. more money, you Amikor don't azt mean mondod, hogy one több pénzre leu. van One szükséged, leu akkor is nem 30 egy lejre van cents. szükségetek, az You don't 30 mean cent. one leu. Well, how would I know what you mean if you don't tell me? Hogyan tudnám, hogyha te If nem I mondod want, el if nekem? I am the universe and I want to make your dreams come true and you say more money, what do I Ha have? azt mondod, What hogy do I? több pénzt What szeretnél, should I akkor understand from honnan? that? Akkor mit kell ebből értenem? When you say you have a car, you want a car. Hogyha azt mondod, hogy szeretnél egy kocsit, What car do you want? milyen kocsit If I can give szeretnél? you any car, Hogyha adhatok neked if bármilyen I would autót, give you a car that's 50 years old and does Akkor én not adok neked egy start 50 éves because I kocsit, have one of amelyik those. el sem Somebody wants indul. it, I'll give it for free. ingyen It oda. just sits there and I Ez can, csak yeah, ott áll valahol. just come and take it. Vidd el, odaadom. It's not worth it. It will cost you 500 euros because I've done the math. It 500, costs you 500 500 euróba euros to make it kerül work, neked az, and hogy you sell it egyáltalán for 200. elindítsd. But if you want, it's yours. De hogyha akarod, I a make tiéd it lett. come true. És akkor már az álmodat valóra váltottam. Not that kind of car. Well, Nem what ilyen kind of kocsit car? szeretnél. De akkor milyen kocsit? Think. Gondolkodj. Create the goal. Set the thermostat. Create the Állítsd be a mental termosztátodat, image. legyen célod. What? Állítsd be a What? belső értékelésedet. And then repeat És that ezt process. ismételd, Keep ezt a thinking folyamatot about that ismételd. until it gets Állandóan fixed gondolj erre, in amíg your subconscious nem mind. lesz Until your autopilot beépülve a gets that as the tudatalattiba. new Amikor a te autopilotád ez track. el nem fogadja This ezt, mint egy is me új from út. now on. Because when this is me from Ez now on, ez vagyok every én time mai I get the naptól, hogyha opportunity minden to nap get closer to my közelebb goal, kerülök a I célomhoz, will mindig lenézem a detect it. lehetőséget, hogy kerülök közel a célomhoz, ezeket a lehetőségeket így detect fogod felfedezni. When I first started the John Maxwell team in Amikor Romania, először one of megkezdtem the a John things Maxwell that I csapatot wanted Romániába, is az to első dolog, work amit akartam, with the rich, gazdag nice, emberekkel, and happy gazdag, people. boldog emberekkel akartam együtt dolgozni. You know that. Do you want to work with rich, nice, and happy people? Te is szeretnél Do you want to gazdag, have boldog, rich, nice, and kedves happy emberekkel customers? együtt dolgozni? Szeretnél Same ilyen guy, same vevőket? way. Én is ezt akartam. The funny thing is, I A was vicces not az, able to recognize rich, nice, and happy people. nem fedeztem If I were in a room like this, and kedves, this actually gazdag, happened. I boldog was at an embereket. event in Bucharest, and I had Paul Martinelli Voltam with egy me. rendezvényem, And I did a session, he did a session, there were only Romanians in the room, and Csak all of románok them voltak a teremben, were és my mindannyian- clients, the John Maxwell team mindannyian, in a Romania. John Maxwell And csapatnak after voltak this a, session, Paul ügyfeleim. brings me to a guy in the És room who I had részben, never met. az He was után part of the John Maxwell team in hozott Romania, egy, but I haven't embert met a him. teremben, I még nem met találkoztam everybody. vele. But that guy I didn't know. Mindenkivel találkoztam, csak And he azzal az said, egy have you emberrel met nem. him? És He megkérdeztem róla, runs hogy a ezzel az business emberrel that találkoztam makes $40 million a year. mert ez az ember olyan üzletet vezet, ami 40 millió dollárt forgalmaz egy évben.
What do you mean he makes $40 million a Hogy érted year? azt, hogy ő 40 A guy millió from dollárt Bucharest, keres egy 40 évben? million a year. And he was working with me for És maybe velem 1.5 years, dolgozott and I már did not másfél know éve, that. és én ezt nem And tudtam. Paul found out just by looking De at Paul people kitalálta when he was ezt, talking to them. In amikor the break, beszélgetett he went to that guy and said, "What do Szünetben you do oda for a ment living?" hozzá, And he és was on megkérdezte spot. tőle. How does that happen? Hogy történhet ez? How does that happen? And how do you get to the point És hogyan where jutsz you el go te is on the arra a street pontra, and hogy you see kimész az somebody utcára, and you látsz say, valakit, "Oh, he's going to be a director." és azt fogod mondani, hogy jó, igen, ő lesz And a you say, direktor. would you like to be able to do that? Szeretnéd, hogy te ilyen legyél? Would you Képes legyél like to erre? have a 21% radar where you just go and it goes beep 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 beep? Szeretnéd, hogyha lenne egy ilyen eszközöd, amivel így fel tudod Would you like to fejezni? have that? Wouldn't it be cool? Nem lenne jó? The only way you can Az get egyetlen a dolog, 21% radar hogy ilyen is if you set your radar inner lehessen thermostat benned, for 21%. Because hogy te if your ráállítod magad erre. inner self, inner image, self-image will be set belsőd to arra van 21% állítva, anytime. hogy 20, It náluk sees 21 van, something that will 24%-osokat take you back on fedez fel, course, that will get you closer to your goal, it will react. akkor reagálni fogsz. Erre kell, hogy beállítodj. So, but for that to happen, you need to start setting expectation for yourself. De ehhez az kell, hogy felállíts magaddal szemben What does success követelményeket. look like for you? Hogy néz ki a siker Third one, számodra? you start. A harmadik So pedig, you hogy wake elkezd up, you think up, and you start up. Start up means felkelni, get moving. kigondolni és elkezdeni. Start up belevágni. does not mean wait Ez nem azt for jelenti, hogy várunk, circumstances to be hogy a körülmények favorable. kedvezőek legyenek. Start up means A get kezdés going azt from jelenti, where you hogy are. kezd el Start onnan, doing ahol vagy. some things. Kezdj Will you el be csinálni good at valamit. them? No. Jók vagyunk ebben? Nem. But get moving and De get akkor is good. lendülj mozgásba. Control your Csináld. environment. Kontrolláld a környezetedet. There's a saying, I love Facebook because there's always these quotes, Facebookon Some of them vannak are ilyen really, kis really cool. ilyen kis like that one szólások. that said, if you don't like where you are, Hogyha nem tetszik az, ahol vagy, move, akkor mozdulj, because you're not a tree, mert te nem vagy egy you fa, can move. te tudsz mozdulni, Right? igaz? If you don't like your Hogyha nem environment, if you szereted don't azt like the nem szereted a people you're környezetedet, with, nem szereted azokat az get embereket, new akikkel ones, együtt vagy, akkor találj másokat. get new people, Találj új get new embereket, friends, találj új barátokat. change your environment, Változtasd meg a spend környezetedet. more time in an Töltsd environment több like időt this, egy olyan with környezetben, people mint like ez, you, ahol az with emberek people olyanok, who mint have te dreams vagy, and az who embereknek, act on their akiknek dreams. álmaik vannak, akik az álmuk szerint cselekednek. Control your inner dialogue, that voice inside of you that Kontrolláld a says, belső hangodat, amelyik This azt is mondja, not hogy you. hát ez nem én vagyok, you're not that good. én nem vagyok ilyen jó. Get control of that Kontrolláld voice. ezt. Whenever you hear something Amikor saying, ilyesmit hallasz, I better not talk to that person, he won't work jobb, with me. hogyha nem beszélek Whenever vele, you ő hear nem that tud velem voice, dolgozni. Amikor ezt slap. hallod magadtól, akkor üss magad pofon. Because there's always two voices. Mert mindig There's két always the hang van. voice that said you Az should egyik call that hang, fel person. kéne hívnod ezt az embert, Because that's how you got the idea. mert ez az, ahogy There's always the voice that előbbre inspires you juthatsz, to do more and de ez az, grow. van mindig egy But olyan there's hang, always amelyik the téged voice inspirál, that de says mindig ott you're van a not good másik enough. hang, This és won't amikor happen. azt You mondja, will hogy fail. te nem vagy annyira jó, te el There's fogsz bukni. always two voices in your Mindig inner két dialogue. hang van a te belső diskurzusodban. Melyik nyer? Which voice wins? Melyik hang nyer? The one you pay the most attention. Az a hang, amelyikre jobban Feed the figyelsz. voice with attention, with energy. De ezzel If you táplálod a listen hangot, long hogyha enough to hallgatsz the voice that says, a hangra, "You amelyik cannot, azt you're not mondja, good enough," hogy te nem vagy that elég jó, voice és will nem become tudod more and megcsinálni, more akkor powerful. az Does this lesz make sense? erőteljesebb. Igaz Yes ez? or no? Ezt értitek, ugye? Yes, so what you want to do, you want to take control of that. Tehát kontrolláld dialogue. ezt. You want Kontrolláld to a stop belső comparing diskurzust. yourself to others. Ne hasonlítsd össze magad That's másokkal. a sure way to lose in life. Az nagyon... Comparing yourself to others. You want to compare yourself to who? Azzal csak veszítesz. Kihez hasonlítsd magad? You know this. Tudjátok ezt? You want to compare yourself to your own self from yesterday. Every A day, tegnapi you want to be better önmagadhoz than your own hasonlítsd self, magad. Minden than nap your legyél version jobb, from mint a yesterday. tegnapi I önmagad. don't care how much
You grow as long Nem as érdekes, you hogy grow. mennyit növekedsz From egyik one napra a month to another, másikra, from one az a catalog lényeg, to another. hogy növekedj. If Nem you érdekes, hogy mennyit consistently növekedsz grow, egyik you napra a will get másikra, there. konzisztensen növekedsz, Don't akkor try el to do fogod it all érni in a one célodat. step. Nem egy It won't lépésben kell megtenni You want to mindent, az nem control fog your results. működni. You want to add value to people. That's how you Hogyha get értéket results. akarsz You képviselni help másik people. You ember want to add számára, value to people. akkor You want to be legyenek eredményeid. responsible and you Akkor- want to develop Akkor yourself. legyél felelős You want to a be. tetteidért, We've és talked about legyél, this in the self-leadership slide. legyél Now let me felelős ask you a személy, question. legyél Does self-leadership, responsibility, team player, or patience, the four qualities that we spoke about in the beginning, do these qualities, do you have them when you are born? Are you born with them? Ezekkel születtél? Have you ever looked at a baby and said, Bárki oh, bármikor this megnézett is egy going to be a babát, responsible és baby. azt mondta, hogy hú, ez egy felelős ember lesz. Yeah, look at my baby. He is so Ez a baba, self-disciplined. nézzétek meg, mekkora önfegyelme He's van, so patient. mennyire türelmes. These are all qualities that you Ez mind olyan develop over kvalitás, time. You know amit that. kifejlesztesz You magad develop them. idővel. Self-leadership is developed. A Anybody saját can magunk be a vezetése, good leader. fejlesztése, But you have to ez work egy for that. fejlődés. Okay? Mindenki elérheti. And you start always, Mindig you azzal start kezdjük, with the dream. mindig egy You álommal always kezdjük. start with the picture of what you want. Mindig azzal kezdjük, hogy mit szeretnél. Do you know my salsa story? Did I tell you my salsa story? Beszéltem a szalsza történetemről? When I was 20, maybe 22 years old, in a desperate attempt to diversify my life, Akkor I took on salsa dancing. Yeah. elkezdtem szalszát Anybody here táncolni. danced? Valaki Yeah, we táncolt have dancers. szalszát? Okay, we have salsa dancers. Yeah, we have salsa dancers. Right on. Vannak itt szalsza táncosok. So I took on salsa dancing. Now the problem with computer engineers who take on salsa hogy dancing azok a komputermérnökök, akik elkezdenek is szalszát they're táncolni, awful azok at it. borzasztóak benne. They're not good. Ők nem jók. I would have to get to class first and leave last just to be able to. Elsőre kellett oda mennem az órára, és Oh, I utolsóként was jöttem so el, bad. mert olyan rossz voltam. But I had like this image in my mind. De volt egy elképzelés a fejemben, hogy úgy fogok táncolni, mint az emberek a filmekben. Láttátok-e azt a filmet, hogy Táncolj velem, Vanessa Williams-szel? És így láttam magam előtt, hogy én ezt meg fogom tenni. Én olyan akarok lenni, én olyan táncos akarok lenni. És elmentem a szalsza iskolába. And I saw those dancers És láttam at azokat salsa a classes táncosokat that were so az iskolában, akik natural. annyira természetesek Doing voltak, that. annyira Like they természetesen were born csinálták ezt, to dance. mintha úgy születtek You volna, haven't hogy heard of táncosok. a TV show called Dancing with the Stars? Dancing or with the Stars, ez a Dance with Me or something like sztárokkal that, where táncolni. people go and Van ilyen, they szerintem, hogy dance and volt they ilyen win, they get tévéműsor. an award and they, something like that. Yeah, have you ever watched that movie or that show? Nem, de Have you láttátok ever ezt, seen those láttátok ezt a people sort? dance? Some of them are really Néhányan tényleg nagyon I was not Én nem voltam jó. good. I mean, and my dance instructor used to tell me that És if a you tánctanárem want azt mondta, hogy ha to learn to dance, meg akarsz tanulni one táncolni, of the things that you need az to egyik do fontos dolog, is amit to tenned kell, find people, and I hogy találj find olyan this in embereket, all areas of life later on. és ez If később you az életedben want mindig igaz, to do something hogyha in valamit life, szeretnél tenni az életben, you need to find akkor people that találnod kell are olyan embereket, good at that. akik jók And you need to abban. do what? És mit kell tenned? Hang on to them. És velük You együtt, need to velük lenni. spend time with those people. Tölts You időt need to ezekkel az hang on, you need emberekkel. to copy them, you need to learn Másold from őket, those people. tanulnod kell ezektől az emberektől. And that made sense to me. És And I ez said, okay, I can do that. tetszett, azt mondtam, hogy ezt meg tudom csinálni. So my engineering mind went És to az work én and I said, mérnök what agyam can I do? visszament dolgozni. I know Mit I'll tudok go tenni? to the salsa club Elmegyek a salsa and klubba, I will start dancing és elkezdek with the táncolni most advanced a dancers legjobb there. táncosokkal ott. And I decided És not azt úgy the most, döntöttem, but the one
most advanced girl I és would a find, I would legjobb ask her to táncos dance. lánnyal fogok And I would táncolni. learn from her. És tőle True fogok story. tanulni. And I went there, I found the most advanced És girl, megtaláltam a and I legjobb said, lányt, és azt it took mondtam, me 2 weeks to work up the courage. két hetembe került, hogy összeszedjem a bátorságot. Takes time. Időbe telik. You can understand that. Meg So tudjátok it ezt took me érteni. 2 weeks to Tehát 2 héten work up the betelt, courage, hogy and I went to összeszedjem a that bátorságot, oda mentem ahhoz a she was lányhoz, the aki a most advanced girl in the club. legjobb And I táncos volt a said, klubban, és azt mondtam, you wanna dance with me? táncolsz velem? Hát gondolom ezt motyogta. And she said, what? És visszakérdezett, hogy mit? And I said, you wanna dance with me? És akkor ugye megkérdezem, táncolsz velem? And she said, És do azt I mondta, wanna dance with you? táncolok-e veled? Ja, igen. Yeah, I wanna dance with Persze, you. persze, And táncolok then veled. I remember thinking, És emlékszem, gondolkodtam. Persze, hogy táncol velem. Na, most. who wouldn't? Hát ki nem táncolna velem? So we started dancing. És elkezdtünk táncolni. Later on, I found out that Később girls kiderült, in the hogy advanced class, azok a lányok ott a and she was in the haladó advanced class, csoportban, ő ott a haladó csoportban volt, are forced to say yes. ők nem mondhattak nemet. When a beginner guy Amikor egy kezdő asks fiú them to megkérdezi tőlük, hogy táncolnak-e velük. És ez tényleg így működik. Because the instructor knows Mert a how the tanár azt self-image mondja, works. mert a tanár tudja, hogy hogy működik ez a And belső if a guy goes to dancing class, hogyha egy fiú elmegy egy tánciskolába, you reject him, és visszautasítod, he won't come back. akkor nem fog visszajönni. And you're just gonna end up with a bunch of girls És csak lányok maradnak a who don't tánciskolában, have anybody to dance with. akiknek nem lesz kivel And táncolni. there's always girls in the dance class. Mert a lányok But mindig guys, vannak a not so many. tánciskolában, de fiúk nem túl So when you sokan. have a guy, you want to protect him. Hogyha van And egy if fiú, he akkor wants azt to dance szeretnéd with you, megvédeni. oh, you better dance with him. Hogyha egy fiú szeretne veled táncolni, akkor jobban teszed a So of course she táncolat said vele. yes, Tehát persze, hogy azt mondta, hogy but I igen. didn't know that. De én ezt nem tudtam. So we started dancing. Tehát elkezdtünk táncolni. Now try to imagine a computer Próbáljátok meg engineer. elképzelni, hogy egy komputermérnök At that time I was dancing for 2 months. már akkor 2 hónapja So that táncoltam. was my dancing experience. Ez volt az összes I táncos knew élményem, 2 5 hónap. salsa combinations. 5 figurát tudtam. Now the problem with computer engineers who know 5 salsa combinations is Az a probléma They a do komputermérnökökkel, akik csak 5 order. figurát ismernek, hogy ők sorban csinálják ezt. so I was 1, 2, 3, Tehát az 1, 2, 4, 3, 4, 5. 5 When I got figurát to combination megcsináltam, number 5, és amikor what do you eljutottam az think 5-öshöz, akkor came mit gondoltok, next? mi jött ezután? 1, Az 1-es, 2, 2-es, 3, 3-as, 4. 4-es, Now let me ask you, after 5, 5-es. what do you think came next? Na és akkor most mi jön? It took that girl about 30 seconds 30 másodpercbe telt ennek a hölgynek, hogy kitalálja a szintet, amin én voltam. In about 30 seconds, she stopped. A 30 másodperc után She megállt, looked at me rám nézett, and she said, és azt mondta, is that all you can? és ez az összes, amit tudsz. Hát ez nem volt kedves tőle. Now ladies, we're friends. Lányok, mi Give you a barátok piece of vagyunk. advice. Most adok nektek egy tanácsot. Never, Soha. no matter the circumstance, Bármi lehet a körülmény. don't ever Soha. ask a guy if that is all he Kérdezzétek meg can. a fiút, hogy ez az összes, amit tudsz. Because it hurts Mert ez nagyon megbánt. a lot. Ez nagyon-nagyon bánt. I went home that day Hazamentem thinking, azon a napon,
What am I doing here? És azon gondolkodtam, hogy mit csinálok én itt egyáltalán. Akarom én ezt egyáltalán? Én nagyon jó szoftverfejlesztő vagyok. I know computers and stuff. Én ismerem a Why, számítógépeket. dancing skills? Biztos akarok én táncolni? But Kell then there nekem was ez? this voice in my head and said, De aztán itt volt a fejemben ez a másik hang. You're actually thinking of quitting? De most tényleg azt gondolod, You hogy want abba to give hagyod? up because of Fel akarod one adni, bad mert experience? egy rossz élményed volt. And I was like, no. És azt mondtam, nem tudom, talán. But then I decided to give it another chance. De aztán úgy döntöttem, hogy még egyet adok, még egy lehetőséget adok. Még egyszer Then I megpróbálom went azt. back to class. Visszamentem a But this time, tánciskolába. when I went back to class, De I akkor didn't care as visszamentem. much of what other people thought about me. Nem arra gondoltam, hogy I más cared emberek mit more about gondolnak my róla. experience. Dance. Azzal foglalkoztam, So I amit went back to class tapasztaltam this time, tánccal focusing kapcsolatban. more of what was going on inside of me. És arra And fókuszáltam, hogy mi ment when I végbe shifted my bennem. focus, I És akkor started átállítottam a to fókuszom, hear different things in the más music. dolgokat hallottam a zenében. I started to hear different instruments. Kezdtem hallani már különböző hangszereket. Apparently, they have been there all along. És ezek ott voltak korábban is. Songs don't change. It's the same A music zene nem that I was változott, ez dancing on teljesen before, ugyanaz a or zene, at least I mint thought amire I én was táncoltam dancing on. korábban. But this time I heard it differently. De most And when I másképp heard it hallottam ezt. differently, I was able És amikor to máshogy express hallottam ezt, myself akkor ki differently tudtam on the fejezni magam máshogy a zenére. Elkezdtem máshogy The mozogni. first person who Az noticed első ember, that aki I ezt was észrevette, changing, hogy guess megváltoztam, who it was? mit gondoltok, ki volt az? My instructor, A tanárom, the leader. He noticed a that I was vezetőm. changing. Ő észrevette, hogy megváltoztam.